Ez a beruházás egy újabb jelentős mérföldkő és egy régi álom megvalósítása a KÉSZ csoport életében. Ez egy újabb közösség és egy közös célokért, sikerekért dolgozó csapat. În numele KÉSZ România, mulțumim pentru KÉSZ Ungarie pentru suportul și acordul lor pentru această investiție. Mulțumim HEPA, Hungarian Export Agency, aparținând Ministerului de Externe al Ungariei. Mulțumim partenerilor noștri instituționali și economici. Mulțumim tuturor colegilor KÉSZ România. Kedves ez a nap számunkra, mert egy olyan cég sikerét ünnepeljük, amelyre az egész nemzet büszke lehet, mert a KÉSZ csoport az a magyar építőipari vállalkozás, amelyik külföldön a legkeményebb piaci körülmények között is megállja a helyét, és óriási sikereket ér el.